Sziasztok emberek, itt Hanako, és a mai videóban Poppy Playtime-ozni fogunk, nem más, mint a Chapter 1. A klasszikus, jól ismert Huji-Wujival. Sokszor volt már az, hogy gondolkoztam azon, hogy úgy játszak, hogy a hangom is benne van. Nem nagyon szeretem a hangomat mutatni másoknak, mert kicsit irritáló vagyok. De most úgy gondoltam, hogy itt az ideje, hogy kivigyek egy horror játékot. Oké, Ludwig, szia! Poppy! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one Nézzük meg too. ezt a csodálatos VS kazettát, vagy hogy hívják ezeket. Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Polírozni kell a cipőjét. Hát. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl, just like you. What's Na, the abból time? tudom. Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't... Ma alig várom. Szerintem amúgy mindenki tudja a történetet. Find the flower, oké. Jaj, de jó. Most kezdenek el ugatni a kutyák is. Kus! Legyen! Na. Loading. Azt a kurva! Oké. Erős kezdés. Szia, Huji. De most állítunk. Szerintem minden jó. Mit csinál ez a Bloom? Mindegy, bent hagyom. Jó van. Akkor azt mondja, hogy kell nekünk egy kód. De ha jól tudom, akkor a kód az, hogy zöld, piros, sárga, rózsaszín, akkor nem zöld, sárga, piros, rózsaszín, akkor nem rózsaszín, piros, sárga, zöld. Mi a fasz? Változik a kód? Vagy az csak a speedrunos verzióban van? Oh! Jól írtam, jó van, csak szar a sorrend, akkor azt mondja, hogy aha, jó. Kazetta. Miért ilyen nagy a sensitivity? Nincs is sensitivity. Nem rángatom annyira a kamerát. Ezt nem tudom elszkippelni. Igen, lehet húzni dolgokat. Igen, leszakítod a társad fejét. Áramot vezetni. Jajjaj. Wow! Alá,
banánfizika. Ui. Na, kérem szépen. Meg akarom fogdosni Huji-Wujit. Na, add már ide. Gimme. Köszönöm. Wow. Let's go. Fuji. Na. Loading in progress. Oké. Okay. Ott van Huji! Szia! Huggy. Your friends Huggy Wuggy. Till you pop. Nem akartam újra meghallgatni. Jó van. Áram. Ott a kulcs. Na, kérem, köszönöm. És meg kell fixálni az áramot. Előre szólok. Azt a rohadt. A puzzle-ökbe nem vagyok a legjobb. De... igen. Oh no, eltűnt. Szóval, ja. Eléggé hülye vagyok a puzzle-ökhöz. Akár mennyire könnyűek is. Ott a keze! Gyere, pacsi! Ne! Még el! Nem így el! Wow! Sorry a laggokért. Mert telefonom egy kicsit szeret fölrobbanni. És meg kell... elemek. Gimme elem. Kösz. Azt hiszem, ott fog figyelni majd minket Huji-Wuji, vagy itten? Nem, ott fog figyelni. Figyel. Igen. Na most a elemeket kellene megkeresni. Ott is van. Sárga. Piros. És kellene még ott egy kazetta. Lejátszok. Kell még egy. El az utolsó. Hóvilágít. Na, emelj ide. Let's go. Rich, where are they keeping the Huggy boxes? A very I don't know. rich. I couldn't tell you. Remember when maintenance left it a sweep of this place? No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk. Right. I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes. Rich. You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word? Habitable. Kettő dolgozót hallottunk szerintem. Ilyen dobozokról beszéltek. Ott volt Huji! Huji! Add ide a piros kezemet. Yeah, boy! Na.
Bocsánat. Na. Vaj. Na, itt jön a... Jaj, nem erre, erre. Igen. Na most kezdődik a baj. Várjál. Az... Se hiszem így. Aha. Jó. Ez eddig könnyű. Most megyünk, azt hiszem, make a friend, I guess. Klak, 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 klak. Aha. Csinálunk egy barátot. Milyen hülyén hangzik, majd csinálunk egy barátot. Yeah. Yeah, boy. Make a friend. De nincs power. Oké. Akkor csináljunk povert. Na, lőd már ki a kezed. Gazetta. Azt hiszem, így kell megcsinálni. Remélem. Elsőnek ez. Így. Nem, túl... Túl fordítva kell. Na! De szar az irányítás. Yeah, boy! Ez fájt a bokámnak. Ez hangos. Mi történt? Ugye megy még a felvétel, jobban megy még a felvétel. Na. Húzd meg ezeket. Markolj rá! Talán már csak Fuji elől fogunk futni. Igazából ennyi a chapter 1. Szemgolyó. Nagyon ijesztődik. Your friends hand you Oh, Jesus. What in the physical is this? Jön ide. Nem jön ide. Markolj rá készen, nem tudsz. De húzzad. Addig itt el vagyok doboz uraságban. Ez túl nehéz. Ezt miért nem tudom. Miért nem tudod megfogni? Na, meg tudod. Gyere. Jó van. Ott a cicu! Ott a cicu! Candy Cat! Vagy nem. Candy Cat. Az a másik. Catbee. De ne adj már ide. Na. Catbee! Olyan cuki. Na. Let's go. Gyere, Hugi. Szia! Szép a mosolyod. Ott volt.
Futás! Már megesz! Majdnem elcsesztem. Mindig elfelejtem. De nem látok semmit. Megint majdnem elcsesztem. Ide. Menjél már. Vissza. Utol fog élni. Szia! Végül is nem köszöntünk el tőle örökre. Most Popit kiengedjük. De már megint elkezdnek ugatni, Dick. Nem fogjál be. Lejátszom? Lejátszom. Mondjuk az előzőt nem játszottam le. A rózsaszín kazettát. Final log. In relation, experiment 1006, the prototype. Prototípus. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log. Okay. So that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Brót elkapták. Szerintem ez a kazetta lehet a Hour of... nem, szar a kiejtésnek. Hour of Joy. Let's go. In this heart of joy, in this paradise. Ott van Poppy! Igen. Na. És ezzel van vége a chapter 1-nek. Köszönöm szépen, aki megnézte, és majd később várlak titeket a második résszel. Remélem sikerül kijátszani azt is. Jó van. Sziasztok!